Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Emlékszem, amikor a közös barátaink egy négyes randira hívtak minket az átriumhoz. Emlékszem arra az érzésre, amikor vártunk rád, és egyszer csak befordultál Mekinél, és bedobbant a szívem. Mikor az ember gyötri a magány, egyedül hajtja álomra a fejét, és mereng a mindennapok küzdelmein, azzal nyugtatja háborgó lelkét, és remél szép álmokat, hogy neki is szántak valakit, akivel megoszthatja mindazt, amit ő jelent. Ki hitte volna, hogy ez a pici lány lesz az, akiről álmodtam, aki a félvilágot fogja nekem jelenteni. Merő báj, mosolygás, energia, lendület, olyan tudom vele tartani a lépést? Este széles vigyorral az arcomon tartottam haza, és vártam, hogy na, vajon ebből mi lesz. Ezt a találkozást követően egyszer csak sor került az első hivatalos randira, ahol zárásig beszélgettünk a cukiban, majd a szakadó esőben felkínáltad a kabátod nekem, pedig szinte idegen voltam még számodra. Akkor még nem gondoltam volna, hogy másfél év múlva itt fogunk állni. Mit szól, ha morcos vagyok? Csacsog, csicserek, be se áll a szája. Kibírom én ezt? Mindenről van véleménye, rólam is, és még be is szól. Nem mondja a magáét, duzzog, kiáll az igazáért. Akarom én ezt? Meglátja vajon ez a kis szépség bennem, a szörnyben, az ő hercegét, és hajlandó vele leélni az életet? Az első pillanattól tudtam, hogy mindezeket ki kell derítenem. Szerettem minden percét a kislakás felújításának. A glettelést, ami bár elég pocsék lett, de a miénk, és nem babakék, mint eredetileg volt. Szerettem, amikor a felfújhatós matracon aludtunk, ami reggelre leeresztett. Szerettem az első közös ágyunk összeszerelését, és azt, ahogy otthonná tettük, a sellőházat. Azóta nagyon sok emléket és élményt szereztünk a hónapok és évek során. Lett két bűnrossz cicánk, akik, ha hajnalban elkezdenek nyávogni, és éppen éhen akarnak halni, valamelyikünk ugrik, hogy a másik legalább pihenjen. Meg persze vannak azok a napok, amikor mindketten tettetjük, hogy alszunk, hogy a másik keljen fel. Ígérem, hogy a jövőben szerető, türelmes társad leszek, akire bármikor számíthatsz, akire támaszkodhatsz. Ígérem azt is, hogy a sok unszolásnak eleget téve megtanulok pörköltet főzni. Az első randi ő felett beszélgetése, a csók a füvészkertben, az első veszekedés, az első kibékülés, az első kirándulás, melyet sok követett, az első szeretlek, az első családlátogatás, az első közös karácsony, az első bizonytalanság, és aztán a bizonyosság, az elhatározás, a kőszegi gyűrű húzás, a szervezkedés, a járvány okozta káosz, a külön töltött órák a munkánk véget, és a meghitt otthoni pillanatok mind-mind csak egy szelete annak, ami eddig a percig vezetett. Ígérem, hogy szeretni foglak, még akkor is, mikor morci vagy. És ígérem, hogy én meg kevésbé leszek hisztis, amikor fáradt vagy éhes vagyok. Szeretlek! Addig a percig, mikor a szeretteink és barátaink előtt szóban, írásban és tettben fogadom meg neked, hogy minden erőmmel, tudásommal és szeretetemmel azon leszek, hogy neked és leendő családunknak a legboldogabb életet biztosítsam, ami tőlem telik, és szerelmem felől bizonyosságot tegyek neked, mint ahogy teszem napról napra minden reggel, mikor felébredek, magamhoz ölellek és csókot adok a homlokodra.
Szeretlek. Love stupid, I know it, I know 'cause I'm a fool in love.